Jamland, Rákoscsaba, 17. kerület, itt vagyunk a Csigaházban. Nézzetek körbe nálunk. 4 hónapja működünk itt a Rákoscsabai Csigaházban. Fiúk, lányok, kicsik, nagyok vegyesen, tehát februárban indult ez a kis csapat, a Jamlandes Rákoscsabai csapat. Mit is mondjak róluk? Lelkesek. Kezdőcsapatnak hívnám őket, de vegyes, vannak közöttük egész picik, akik tényleg nagyon kezdők. Vannak köztük nagyobbak is, akik már táncoltak máshol, úgyhogy nem mindenki kezdő. Ez a bemutatkozó műsoruk lesz itt 2008-as évzárógálán, és remélhetőleg nagy lelkesedéssel fogadja a közönség is, ugyanis ők nagyon lelkesen készülnek, és remélhetőleg szeptembertől folytatjuk a táncot, még nagyobb lendülettel. Ilyen mozgással akarsz csajozni az esti buli? Miért? Manapság kitől lehet megtanulni jól táncolni? A Jamlandtől! Ennyi. Mi csak keresünk egy utat az angyalok elé, egy utat, ami mi... Már anyukám hasában is táncoltam. Tánc mindig is része volt az életemnek. Imádok táncolni. Az életem a tánc. Imádok táncolni! Azt hittük, Medi lesz a tánctanár, de most már mindegy. Szerelmesek vagyunk a tüdőbe. Olyan kis cuki falat. Ennivaló kis bébi bogyó. Tehát ez az első fellépésük, úgyhogy kell nekik a biztatás. Segítsünk nekik, tapsoljunk!